Várj, én tudok menni rajta. Fasz! Na mi van? Még egyszer. Gyere arra, jobban megy. Igen. Nem fogok esni. Nehogy is. De lassabb van. Nem sok felmászni rá, várj. Meglökje? Ne, király. Várj, ezt menj ezt meg. Én megnézem, várj, veszem. Megkészíti? Még nem. Várja. Most mehet. De lassan. Jó. Jaj. Hát jó, ezt már nem tudnám lekövetni. Hátrafelé, dudu, majd le is esnék. Azon izgultam mindig, hogy hanyatt esek. Lehet. Fussál, Reno! Fogd meg! De miért? Ha mehet. Miért én? Fogd már meg, te vagy a futó ember! Meg kéne fogni. Vissza kell tolni az útról. Ki volt az a barom, aki legurította? Ó, Isten! Ott jött volna biciklizve egy kisgyerek, kislány, úristen! Jó lesz ott. Igazából nekem nem is tudom, miért kéne csökkenteni. Már meg! Szeretett végre! Figyelj, vissza fog gurulni. El kéne fordítani oldalra. Innen erre az oldalra, ugye? Itt tartom. Forró! Jó. Jó van. Nem látott senki minket, de milyen hülyek. Ez kurva jó.